Kísérlet és tanév vége, szabadság, barátom, itt a nyár, a gondokkal leckével félre, örömünk kapuja tárva vár, nem kell felelni, izgalom sincs, és minden nap alhatok, enyém a tópark, s mekkora kincs, hogy ismét megint szabad vagyok. A bizonyítvány jó, tűrhető, majd jövőre mindent megteszek, mert a fejem lágya, ha benő, apuék szerint bölcs leszek. Te ébresztő óra, légy nyugodt, tankönyvek, ti is pihenjetek, iskola folyosók szótlanok, holnaptól várnak vizek, hegyek. Fürdők, majd fára is mászhatok, sátorban aludni jó kaland, s barátaimmal barangolok, pecázok, aztán hív a strand. Most közel 3 hónapon át, legyen jó idő, ezt akarom, és úgy kerülöm az iskolát, hogy majd egy kicsit várjam. Nagyon! Itt a vakáció, egy táska eladó. Kinek tetszik, vigyel, a szünetben úgysem kell. 10 hónapig cipeltem, ideje már pihennem. Hajrá itt az alkalom, akinek kell eladom. Most a vidám szünetben csak a tariznya kell nekem, könyvek helyett cseresznye, és vajas kenyér lesz benne. Reggelenként naptömbbe viszem ki a mezőre, mire leszáll az este, már csak morzsa lesz benne, s olyan szépek az álmaim, a táskával füzettel félre, ugye most így van jól, társaim. Félre, Irka, sudba táska, vidám szemünk ne is lássa, vigyük gyorsan a padlásra, őszig legyen ott lakása. Elő sárkány, elő labda, szállj az ég nem magasabbra. Gyere, állj be a csapatba, estig ne is hagyjuk abba. Vár a víz és vár a partja, vár a nyári réka tarka. Szívünk boldog, bőrünk barna, ki erre fut, ki meg arra. Félre, Ilka, sudba táska, vidám szemünk ne is lássa. Vigyük gyorsan a padlásra, őszig legyen ott lakása. Bizonyítvány, bizonyítvány, de sok mindent bizonyítsz rám, amit el is felejtenék, ha nem írtak volna beléd. Bizonyítvány, bizonyítvány, vakációt kezdő nyitány. Legszebb a befejezésed, magasabb osztályba léphetsz. Bizonyítvány, bizonyítvány, útmutató, biztos irány. Hadd hallgassunk a szavadra, lépjünk mind magasabbra. Várok vakációt, hogy úsztassak papírhajót. Eregessek sárkányokat, szélútjain csavargókat. Másszak fára, dombra, hegyre, utazhassak a tengerre. Fogjak rákos fürgehalat, hűsárnyékú füzek alatt. Vígcsapatban focizhassak, s lepkék után rohangáljak. A tisztáson vagy a réten, lebarnulva jókedvűen, késő estig csatamboljak, bogarásszak, madarásszak, s nem gondolva évkezdésre, csengő szavú szeptemberre.